Szerintem a legjobb a baráti körben, kicsit idősebb barátokkal elmenni, jó helyekre bort kóstolni, nem elfogadni diktált tanácsokat, nem elfogadni azt, amikor más elmondja, hogy mit kell érezni, ki kell találni saját magamnak, hogy én mit érzek ennél a bornál. Ha jó barátok kínálnak, ha jó barátokkal iszom, akkor vackot, édesített, cukrozott akármiket úgysem iszunk, meg kell találni a saját kedvencét. Ez a korral természetesen változik. Aki életében nem ivott más, csak gyümölcslét, jobban szereti ezeket az illatos, könnyed, fehér borokat. Aztán ahogy tovább lép, akkor rájön arra, hogy nincs szüksége mennyi illatra, kezdi keresni a borban és megtalálni a borban a harmóniákat. Azokat a harmóniákat, amiket később tudja, hogy miről szólnak. És aztán ezen belül is kialakulnak kedvencek. Van egy időszak, amikor az ember jobban szeret egy kicsit vastagabb, teltebb borokat. Vannak alkalmak, amik alkalmasabbak is ezek. Például egy testes vörösbor az mindig alkalmasabb, egy vadételt eszünk vacsorára, vaddisznót vagy szarvassültet. Egy nyári vacsorához már sokkal előbb iszunk egy csopaki hegybort, mint egy nehéz vöröset. De a vörösek közül is előbb iszunk meg egy könnyű kékfrankost, mint egy nehezebbet. És aztán még tovább lépve az ember keresi már a termőhelyi karaktert. Amikor felismeri és kedvencévé válik, akkor az embernek már lehet kedvenc borvidéke is. Soha nem szabad elfogadni azt, amikor más ajánl nekünk. Magunknak kell rájönni arra, hogy mit szeretünk, és magunknak kell kiválasztani a kedvencet. Nem érdekes, hogy mit kell érezni, azt kell tudni, hogy mit érzel te magad, figyelni kell rá. Ha az ember már maga tudja, hogy mit szeret, akkor itt van az ideje saját magának kedvenceket válasszon, és tudja, hogy milyen alkalomra melyik bort szeret. Kedves egészségünk!